most múlik pontosan, engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé, belőlem gondoltam egyetlen. Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik, mennydörög, ez tényleg szerelem. Látom, hogy elsuhan felettem egy madár. Tátongó szívében, szöges drót csőrében szalmaszál. Magamat ringatom, míg ő landol egy almafán. Az Isten kertjében almabor inhalál. Jelenlegi formáját 1752-ben Mária Terézia idejében kapta. Közép-Európában egyedülálló 3 hajtókerekű alulcsapott vízivaló, ami azt jelenti, hogy a víz sodrása alulról nyomja meg kívül a lapátkerekeket, és amikor megépítették, akkor 3 ilyen balokőállással épült, mint itt látható. Ugyanilyenek voltak a gépekei is ebben az időben. Hát ekkor még a terményt föl kellett mindig beborítani a garakba, és az őrlevényt ott hol a gazdasszonyoknak szitákkal, illetve rostákkal kellett minősíteni. Hát ez a balom a kölcseinket, de család tulajdonát képezte. Ez a bárom volt itt a földbirtokos, többször felújítatta, átépítette. 1899-ben beton alapot öntetett alá, mert addig csak oszlopokon és szölöpökön állott. Majd 1904-ben gépeket korszerűsítette, beszereltetett 2 darab hengerszéket, az a szekrényrész az egyik, másik itt van a védőrács mögött, valamint 7 darab faházas selleges felvonót. Hát ezek a páros építmények, ezek nem oszlopok, a belseje üreg, és a belsejében működik egy végtelen gumiszallag, 20 centinként kanalak vannak rá erősítve, ezek szállítják fel a terményt, illetve az őrlevényt, valamint 3 darab osztályozószitát, ez a fehér ablakosan is egy osztályozószita, 5 a padlástérben is van 2 ugyanilyen. A 45-ben a bárónak el kellett hagynia az országot, majd utána a benne dolgozó molnárok üzemeltették 1952-ig, ekkor megromlott a műszaki állapot, meg kellett állítani, majd 62 és 66 között az országos műemlék felügyelőség újítatta fel, Mendele Ferenc tervei alapján, ettől kezdve már múzeum lett. Majd a 80-as évek végére ismét megromlott a műszaki állapot, hogy a vízet rá se lehetett irányítani kívül a lapátkerekekre, és 96-tól 2000-ig, mintegy 3 ütemben az állami kincstári vagyonigazgatóság újítatta fel, 98-ba be lett őrölve a mai minőségnek megfelelően, hát most utoljára a tavalyi év augusztus 20-án az újkenyér ünnepnek történt rajta őrlés. Hát ennyit akartam elmondani. Vágtatnék tovább veled az éven, az álmok foltos Indiáhován, egy táltos szívre meg a konyha késben, talpam alatt sár és ingován, azóta szüntelen, őt látom mindenhol.
Vágtatnék tovább veled az égen, az álmok foltos indiánován. Egy tájtos szívre meg a konyha késben, talpa maradt sár és ingobár. Azóta szüntelen, őt látom mindenhol. Szent János bogara fényében tündököl, most múlik pontosan, engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé, belőlem gondoltam egyetlen, nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik mennydörög.